Hello chat, mi a helyzet? Mielőtt még belekezdenénk, le szeretném szögezni, hogy mindenkinek megvan az alapjoga, hogy azt nézzen, amit akar. Szóval Ducicát nézzen, ne érezd azt, hogy téged akarlak támadni ezzel a videóval, vagy bárkit akarnék ezzel támadni. Egyszerűen csak elmondom a véleményemet. De ez a macska, ez egy kész katasztrófa, és ezt nem csak én gondolom így. Ja, és ha szeretnéd, hogy reakcióvideót is készítsek róla, akkor iratkozz fel. Szerintem Ducica is tudja, hogy teljesen értelmetlen a kontentje azon kívül, hogy nézettséget és talán még pénzt is szerez vele. Vágjunk is bele szerintem, mert elég sok témáról lesz szó vele kapcsolatban. Nagyon sok 9 éves elhiszi, hogy valós, hiteles videókat csinál, de ha egy picit megvizsgálod például összeszedtem az összes mobot a Minecraftban videóját, akkor rájössz, hogy nagyon kezdő hibákat hagy. Majd észrevettem egy zombilovat, amit egyből be is fogtam. A gyengébbek kedvéért itt kiemelném, hogy zombilovak nem spónolnak alapvetően a Minecraftban. Tehát, hogy ez mennyire amatőrnek kell lenned? Itt van még pár példa. Szóval én úgy vagyok vele, hogy kezdjük is el. Úgy érzem, itt az idő szedni. Szerintem elég egyértelmű, hogy ez arra utal, hogy kibaszottul csal a gyerek. És akkor így majd jönnek a ducizofonok, hogy jaj, hát biztos valami technikai oka lehetett. Jó, akkor itt van még több bizonyíték. Egy másodperc alatt szuper szedbe legyek. Na, hát ez az edit nem jött össze. Szerintem se. Enchant előtt és Enchant után is ugyanannyi XP-d van, aminek nem kéne megtörténnie, hogyha survival-be csinálod. Nem gondolod? Egyébként itt van 2 videó még, amit lecsaltam, amit ha szeretnétek a reakció videóban, amit nagy valószínűséggel készíteni fogok ez a videó után. Elmagyarázom, hogy miért van lecsalva. Mi teszi a csalást egyértelműen észrevehetővé. Konkrétan az összes Minecraft kontentjét, amiben ő játszik, megfékelte. Arra lennék már csak kíváncsi, hogy a többi videóját is más gameplayeknél, mit tudom én, repo vagy content warning. Bár szerintem nem, tehát azért annyira etikátlan nincs a fasz ide. Ja. Na de ennyit a fakingről. A videófaking még nem is olyan durva, hiszen szerintem nagyon sok ember csinálja ezt a YouTube-on. És bár nagyon etikátlan, nem annyira etikátlan, közel sem, mint a lopás. Mert attól még, hogy neten teszed, attól még ugyanolyan lopás, Nándor. Most kivételesen azért hívlak az igazi nevedem, mert egyáltalán nem találom ezt se viccesnek, se komolytalannak, ez halál komoly. Nagyon sok embert pereltek már be azért, mert ellopta a YouTube kontentjét valakinek. Itt ez nem egy egyszerű másolás volt, hogy mit tudom én, az intrót meg az indexképet lemásolta, amit Alex Sigérnél láthattunk, és az szintén nagyon etikátlan. Itt a videó teljesen le van másolva, transzkriptelve van, full ugyanaz. Pontosítok, miről beszélek. Starting with one of the most skilled and notable A Cookie God. Welcome to my world. Okay, so this is where I built 3 custom biomes. Yeah, I was saying Minecraft copied me with this cherry blossom biome. Cookie has pulled over 800 million views working on hardcore projects just like this. Creatively pushing the game to its limits is all in a day's work. Az első világ egy híres angol nyelvű Minecraft youtuber, Cookie God, több mint 3000 napos Minecraft hardcore világa. Cookie több mint 1 milliárd megtekintést hozott össze a YouTube-on az őrületes Minecraft hardcore videóival, amelyekben elképesztő projekteket valósít meg, mint például ezek. A játék határainak feszegetése ebben a világban szinte mindennapos. Na, akit nem érted, hogy mi történt, annak gyorsan, dióhéjban elmagyarázom. Ugyanazt a szöveget elmondja a videóban, csak magyarul is egy picit saját hozzátett commentary-vel, amit talán lehet értékelni. Viszont ugyanazokat a cutscene-eket használja fel a videóból, és ez egyszerűen undorító. Nem tudom, hogy süllyedhet valaki ilyen szintre, de egyébként nem ez az egyetlen példa a másolásra. Alex Sigért is kopizta, bár mondjuk ő meg a külföldi youtubereket, nem mindegy, és úgy érzem, hogy ez is eléggé durva. Láthatod te is a Ducicának a csatornáján, de majd később én is reagálni fogok rá. Képzeljétek el, ezt 100%-osan állítom, pedig eredetileg úgy volt, hogy nem, de most már van rá konkrét proofom, Smittynek köszönhetően. Subbotol is, és a komment szekcióját is botolja. Először jöjjenek a kevésbé egyértelmű bizonyítékok. Vagyis a subcountját botolja, a komment szekcióját nem biztos maximum altokat generál, de az is elég valószínű, de ez viszont nem 100%-os. Tekintsünk csak rá a kérdezfelelek videójára. Macska vogdagat. Micsoda Ducica fansereg van egyébként. Honnan jött a Ducica név? Hoppá! Ő is utal arra, hogy mekkora fansereg van itt, kérem szépen. Amit egyébként szerintem ő csinált, mert ha megnézed a kommenteket, a legtöbb, amit kiscreenshotolt, az maximum fél órás, tehát nem olyan régi. Vagyis a maximum, ami már lehet, hogy legit komment volt, az 8 órás.
Az volt a legidősebb komment, amit kiscreenshotolt onnan. Ez nem feltétlenül bizonyíték rá, de bennem már gyanút kelt. Akkor most térjünk át a szábbotolásra. A második kérdez-felelek videójában meg is mutatja a grafikont, ahol látszik a feliratkozó számnak a növekedése. A második kérdez-felelek videójában. Mutatom. Szóval, hogyha jobban megnézitek, február 6-a 1867 feliratkozó, február 7-e 2500, február 8 4100, február 9 7100 majdnem, február 10 8500, február 11 9600, hát mostanában naponta 500 feliratkozót szerzek. Dupla hoppá. Én úgy gondolom, hogy ez eléggé egyértelmű. A videóban is láthatjuk, hogy az elején, amikor megnézi a grafikont, alig bővül pár feliratkozóval naponta a csatornája, és utána csak egyszer így van egy kicseszettül meredek ugrás, és utána elkezd növekedni, állítása szerint naponta 500 feliratkozóval. Na haragudjál, de ezt tudod, ki fogja elhinni. Na de amíg ez volt a kevésbé egyértelmű bizonyíték, most jön az egyértelmű bizonyíték, amiben egyébként nincs hangom, de legalább megvan. Kb. 550. Mint ahogy ti is láthatátok, ez egy olyan weboldal, ami pontosan élőben megmutatja, másodpercre pontosan, hogy növekszik a feliratkozód, stb. Na most itt pont a ducicát néztük meg, és volt olyan kibaszott nagy szerencsénk, hogy Svetinek köszönhetően láthattuk, hogy pár másodperc után 500-zal több volt neki, és ez engem nagyon felcsesz. Na jó, az a helyzet, gyerekek, hogy én mocskosul megmondtam, mert kibaszottul hajnali ott van, és már elegem van ebből a dagat macskából, úgyhogy elköszönök. Várja, előkezdhetem azt a tipikus, energetikus, elköszönő, beköszönő hangot, várjál. Na hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy végignéztétek, ha tetszett, dombjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, és nyugodtan írd le a véleményed a témával kapcsolatban. Köszönöm, hogy itt voltál és végighallgattad a véleményemet. Én Glowstone voltam, és továbbra is leszek. Szia!